egyre tovább élünk, és ez jó hír. Viszont egyre kevesebb gyerek születik, és ez a kettő együtt elég rossz hír. A nyugdíjasokat ugyanis a dolgozók tartják el. Ma 4-en adják össze egy nyugdíjas pénzét, ám ha minden így marad, akkor 2050-ben már csak 2 dolgozó marad egy nyugdíjasra. Nincs az olyan messze. 2050 nem a távoli, csillagrombolós jövő. A mai 20 és 30 évesek akkor lesznek nyugdíjasok. Ha a mostani rendszer marad, addigra vagy elviselhetetlenül magas járulékot kell majd szedni, vagy a nyugdíjak lesznek tragikusan alacsonyak. Vagy a gyerekeink szívnak, vagy mi. De legvalószínűbb, hogy mindannyian. El kell gondolkodnunk azon, miből teremtsük elő a nyugdíjat. Mennyi pénz járjon mindenkinek automatikusan, és hogyan ösztönözzük az embereket arra, hogy maguk tegyenek félre a nyugdíjukra. Mit kell tennünk azért, hogy mindenki magának teremtse meg a jövőjét? Hogyan érhető el, hogy ha már tovább élünk, tovább is dolgozzunk? Mit tehetünk, és milyen áldozatot tudunk vállalni azért, hogy ne dőljön a fejünkre az egész? A nyugdíjrendszer a fejünkre borul, ha nem nyúlunk hozzá. Nem a mai spórolás a tét. Ez hosszú távfutás. Stratégia, előrelátás. Az akadályról tudunk, de ma még teljes sebességgel haladunk felé, mintha nem lenne eszünk. Pedig van. Akár beszélgethetnénk erről higgadtan, értelmesen, intelligens lényhez méltón. De ha nem lassítunk vagy kerülünk, néhány évtized múlva öregek és fiatalok, az egész magyar társadalom közös űrhajója felkenődik a falra. Akkor aztán joggal kérdezhetjük magunktól és szüleinktől, miért csináltunk ilyen hülyeséget?